Sziasztok! Andival azt találtuk ki, hogy készítünk közös videókat, egyiket az ő csatornájára, másikat pedig az enyémre. Mivel Andi nagyon szereti a számítógépes játékokat, tudjátok szerintem, ha ismeritek Gamer csatornáját, én pedig ugye szeretek kreatívkodni, ezért azt találtuk ki, hogy a kettőt kombináljuk, és varrásmentes Minecraft párnákat fogunk készíteni. Mi a kedvenc Minecraft figurád? Nekem a bárány. Ezért báránypárnát. Ide kattintva megnézhetitek a Andi csatornáján, ott azt készítettük el. Most pedig azt mutatjuk meg nektek, hogy creeper párnát varrásmentesen hogyan készíthettek el. Első lépésként papírból egy sablont készítettünk. 6x6 cm-es négyzethálót rajzoltunk föl egy 30 cm-es papírra, és a megfelelő részeket, ami majd a creepert mintázza, kisatíroztuk. Egy élénkszínű fűzöld filcalapot fogunk a párna alapjául venni, a rátét pedig sötétzöld és fekete filcből készül. Végül a kész sablont körberajzoltuk a filc alapunkon és kivágtuk. Kivágtuk a párna alapját világos zöld filcből, 30x30 cm-es darabokat vágjatok ti is, hogyha ilyen creeper párnát szeretnétek. És közben készítettünk még egy sablont a creepernek az arcához. Itt egy 6x6-os négyzeteket osztottunk föl, 5 részre osztottuk ugye ezt a kis négyzetet, és akkor most kivágnám az arcát, hogy a fekete mintát is el tudjuk készíteni. Ezzel a technikával bármelyik Minecraft figurát megvalósíthatod, egyszerűen keresd ki a sablonját az internetről, és vegyél hasonló színű filceket hozzá. A minták kivágásához és felragasztásához szükséged lesz ugyan egy kis türelemre, de igazából ez a 20-25 percnyi alkotómunka igazán feldobó is lehet egy jó társaságban. Bemutatom neked, Andi, a ragasztópisztolyt. Ez egy hihetetlen hasznos találmány. Ez az én Jolly Jokerem. Itt bemegy a ragasztó, ez forró, fölmelegítés, folyékonyan kijön, és amikor kihűl, tulajdonképpen egy pillanat alatt megszárad, meg is mutatom, és aztán átadom. Itt kell egy körülbelül ezt a fejet nyomod, nyomsz egy keveset, rásimítod, nagyon kell vigyázni, mert éget, nem tudom hányszor megégettem már magamat, mert ez tényleg forró, és tulajdonképpen kihűl és kész, oda is ragadt. Próbáld ki. Rendben. Ne érjen a kezedhez, semmi fejleképpen sem. Vagy ide, vagy az tedd le, aha, és akkor oda. Érzed, hogy mennyire forró? Igen, elég forró. Viszont mindenféle anyagot összeragaszt, nagyon-nagyon hamar, tehát ez már meg is szárad. Egyedül ilyen hideg felületekre, amik így túl hamar kihűlnek, arra nem jó, tehát üveget meg tükröt nem igazán lehet vele jól tartósan ragasztani. A creeper mintának a szeme és a szája volt fix alakú, a többit kedvünkre variáltuk. Ragasztás helyett természetesen varhatjátok is, akkor egy kicsit tartósabb végeredményre számíthattok. Dekorpárnának a ragasztás is tökéletes megoldás. Szerintem érdemes egy barátnődet bevonni a készítésbe, mert párosan sokkal vidámabban megy az alkotó munka. Elkészítettük akkor a mintát, szerintem nagyon jó pofa lett, és akkor most össze fogjuk ragasztani ezt a két oldalt, és párnabégléssel megtöltjük. Igen, három oldalát ragasztjuk első körben össze, megtöltjük, és a negyediket utána fogjuk leragasztani.
tetszett videónk, akkor nyomjatok mindenképpen egy lájkot, és nézzétek meg egy korábbi videómat, amikor Lego trükköket mutattam meg, és ott egy Minecraft képet készítettem Legóból, szerintem az is fog nektek tetszeni. Andi csatornájára is nézzetek be, ott ezt a cuki báránykás párnát alkottuk, az infoboxban meghagyom a linkjét, ne felejtsetek el feliratkozni csatornámra, hogy legközelebb is inspirálhassalak titeket valamilyen különleges kreatív alkotásra. Szép kreatív napot! Sziasztok! Sziasztok! Szép kreatív napot! Sziasztok! Sziasztok!